Ez egy nagyon meredek menet lesz. Olyan dolgokkal szembesültünk Balin, amikről soha senkitől nem hallottunk. Pedig igazán nem ártott volna. Indonéziával az ázsiai körút 4. országába érkeztünk. 2 hét Srí Lanka, 1 hét Malajzia és 3 nap Szingapúr után teljesen szürreális volt besétálni a reptérre. Nem hiszem el, hogy itt vagyunk. Ez más érzés, mint az eddigiek. Igen, mert nagyon nagy a hype, és én csak arra merek gondolni, hogy megéri a hype-ot. Ritkán tervezünk előre. Általában reggeli közben döntjük el, hogy milyen napi program, és az otthoni rendszerezettségből kiszakadva ez marha felszabadító. Nem tudtuk, meddig leszünk a szigeten. Annyi volt meg, hogy délen kezdünk, és szépen, fokozatosan haladunk majd észak felé. Itt még csak nem is sejtettük, mennyire eltérő véleménnyel leszünk később a 3 különböző övezetről. A déli rész nem olyan, mint amilyennek Balit otthon elképzeltem. Nincsenek hatalmas lépcsőzetes rizsföldek, sem pálmafás dzsungelek. Ez a sziklás partok, naplementék és a szörfözés világa. Mellesleg a sziget legjobban kiépített, legturistásabb része. Rengeteg influencer húzott fel itt saját villát, végtelen bráncsozó, jóga stúdió és szörfsuli van. Ha valaha néztél Baliról videót, Uluwatu, Canggu vagy Kuta neve ismerősen csengett. Több ismerősünk is évek óta jár ide-vissza pihenni, úgyhogy alig vártuk, hogy felfedezzük. Reality check. Én megfáztam a klímától, be van dúlva a fülem, folyik az orrom nagyon durván 2 napja. Toncsi, te mit érzel? Hát megy a hasam. Hány éve van? Elég gyorsan elért a Bali. Bár ki kellett csekkolnunk, a következő 5 napunk az ágyban fekve állt az új szálláson, hol hasmenős, hol influenzás hullámokkal. Tudtam, hogy amikor ebből kimászunk, valamivel ünnepelnünk kell. És 2 lázállam között ki is találtam mivel. Mindenhova motorral járunk, de eddig csak pici, gyenge, bétamér robogókat kaptunk. Kerestem egy olyat, ami méltó ajándék egy hét rosszulás után. Viccet félretéve, ez a típus marhára bevált, és baromi jó érzés volt végre ismét a szabad levegőn. Legjobb az egészben, és szerintem 30 perce veszem ezeket a snitteket itt fel, és itt a mellettem levő építkezésnél munkások, bár most nagy részük elment ebédelni, dudálnak, fütyülnek, tapsolnak nekem, szóval azt hiszik, hogy én vagyok a legmelegebb arc az egész szigeten. Szárat megharapom. Megharapom. Még egyszer rálépsz. Tesó. Van ott valami annak a dombnak a szélén, ami nagyon durván izgatja a fantáziánkat. Megyünk és megpróbálunk olyan közel férkőzni hozzá, mennyire fizikailag legálisan lehetséges. Szóval ez a világ egyik leghíresebb Airbnb-je. Ezt a villát egy orosz forma álmodta és építette meg több millió dollárból. Egy leszerelt Boeing 737-es szeretett szét, majd hozatott fel 150 méterrel az óceán fölé. A gép 2x2 főt szállásol el, külön fürdőszobákkal, a pilóta fülkében jacuzzival, infinity poollal és saját helikopterleszállóval, amit elvileg csomó vendég használni is szokott. T-boy. Gondoltam, meglepem Toncsit az évfordulónkra, de a 800 000 forint per éjszaka sajnos most neccesen férne bele a büdzsébe. Next time. Minden esetre teljesen szürreális, hogy itt vagyunk. Egy dolgot tisztázzunk. Nem azért vagyunk most Balin, hogy végigkóstoljuk a legfenszibb kajákat és végigjárjuk a beach clubokat. A büdzsénk továbbra is napi 10 000 forint, meg amúgy is a természetet, a kultúrát és a sziget kevésbé mesterséges oldalát akarjuk megismerni.
Az első, ami szemet szúrt, hogy mindenhol, és úgy értem, mindenhol fizetned kell, vagy belépőt, vagy parkolást, vagy mindkettőt. Ez alapvetően tök okés, de durva volt látni, hogy a déli rész minden pontja privatizált, azok is, ahova csak kisétálnál megnézni egy naplementét. Azért forma, hogy a majom az konkrétan tudja, hogy kell kinyitni a motort. Rágja a bátyi, marja. For the record, egyelőre makulátlan a cucc elől-hátul. De mutatom, hogy itt a majmok mikben vannak. Bro, letépte a varrás mentén. Aha. Azt a rohadt. Tényleg igaz, hogy a helyi majmok sketchy arcok. Nem csak üléseket tépnek szét, de szemüveget, pénztárcát, telefont is lopnak, akár a táskádból is szépen kihúzva a cipzárt. Szerencsére a partig általában nem jönnek le. A strandot, ahova jöttünk, már nem emlékszem, honnan mentettük le, de nem voltak extra elvárásaink. Bíztunk benne, hogy nem lesznek életetlenül sokan, és meg tudjuk nézni nyugodtan a naplementét. Hát, ettől sokkal többet kaptunk. Nekem személy szerint ez lett a kedvenc spotom az egész déli részen. Pár nap elteltével kezdett mindkettőnkben ugyanaz megfogalmazódni. Nem erre számítottunk. Smog, zaj, tömeg és szemét. Ez a négy ismétlődött délen. Durván túlzsúfolt már Kuta és Canggu környéke, és ezt nem csak az utakon érezni a több száz robogó között. Bennem az a kép élt, hogy bárhol vagy Balin, teljes zenben ébredsz, filére teszel egy smoothie bolt, és harmóniában vagy a természettel. Hát nem itt. A valóságban, amíg eljutsz A-ból B-be, kipufogó gáz és káosz vesz körül, plusz a brancsozó vagy a jóga stúdió, ahova mész, is sokszor olyan szegénység mellé van felhúzva, amitől a gyomrod összeszorul. Hálás vagyok, hogy a megkomponált instasztorik után megtapasztaltam a valóságot, de nem értem erről, miért nem beszélnek többen. 5-10 éve biztos más volt a helyzet, de ezen a ponton, ha Balira jössz, és nem kifejezetten a bulik miatt, jobban jársz a landolás után pár nappal, indulsz is tovább éjszaknak. Oh yeah! Hát megérkeztünk. A déli részen ért csalódás után szavakkal nehéz leírni, mennyire boldoggá tett ez a mesebeli környezet. A következő 7 napra Ubud volt a bázisunk. Brutál mennyiségű dolgot mentettünk el ezen a környéken, és kíváncsiak voltunk, hogy itt mennyivel lesz nyugodtabb az élet, mint délen. Ja, mielőtt elfelejtem, egyik drónfelvétel sem az enyém. Marhára akartam venni egy Minute Pro-t, mielőtt kijöttünk, de pénzem sem volt rá, és meg sem jelent csak hetekkel később, úgyhogy minden, amit látsz, M-váltóról lett leszedve. De alig várom, hogy szerezzek én is egy ilyen saját madarat. Kieszik szerintem, amit nem kéne onnan kienni. Kell egy kacsa. Hogy mutassam meg, hogy mossuk a ruháinkat itt Balin. Az olcsóbb szállásokon nincs mosógép. Általában Maps-en nézünk egy óra értékelt mosodát, és ott leadjuk a szennyest másnapi átvétellel. Egy kis izgalom mindig van azért, hogy elhagynak-e belőle valamit. Your name? Chris, how much is the total?
114 000. Tomorrow same time? Yeah. Okay. Thank you so much. Thank you. See you later. Thank you. Nem tudom, te hogy vagy vele, de eszem nagyon parán átvertek minket. Nagyon szépen levezet, hogy mi mennyibe kerül, csak eddig 600 forintokat fizettünk balintmosásért, ez meg 2000 valamennyi. Nem mintha nem élnénk túl azt a plusz 1500 forintot, de mivel majdnem 4 teljes hónap van még hátra az útból, minden forint számít. Amíg a ruháink tisztulnak, úgy döntöttünk, kinézünk egy strandra. Ahogy mindenhova, ide is motorral mentünk, és ha már motor, hadd adjak egy kis ízélítőt a helyi közlekedésből. Van piros lámpa, záróvonal, forgalmi előírások, de mindenki úgy oldja meg, ahogy akarja. A forgalommal szemben, a járdán előzve, a leállósávba parkol kamionon kereket cserélve, vagy csak random 70-nel szembehajtva. A robogó hátára pakolt tojással, macskával, madárral, gitárral, vagy akár a sarki bolt teljes árukészletével. Hiába írja a GPS, hogy szabályosan menj át a körforgalmon, ha megpróbálod, lehet tömegbalesetet okozol. A teljesen eszement fényekkel felszerelt buszok és kamionok már nem a srilankai szinten halálosak, itt is megéri figyelni rájuk. És lehet, hogy az otthoni biztonsági normáktól fényévekre vagyunk, hazudnék, ha azt mondanám, nem élvezem. Azon felül, hogy mekkora műsor egy ilyen felbukkanó, szarrápakolt motor, ez a mindenhol szembejövő lazaság szép lassan bekúszik a bőröd alá. Valahogy úgy játsszák ki a szabályokat, hogy az teljesen köztudott és elfogadott, plusz ennek az ős káosznak az ellenére valahogy biztonságban érzed magad az úton. De lehet csak azért, mert a helyiek minden reggel megáldják a motorod. This is to have like good luck? Yeah, good luck. This is so nice. We take the ceremony also like this, yeah. Every day like this. That's so nice. Yeah. Okay. Thank you. Ez a miénk? Hiszem ez citromhéj amúgy. Nem tudom mi az. Én is azt hittem eddig. Rizs meg banánlevél. És akkor az ajtó elé, meg ki a kapu elé kirak Egy masszívat. egy masszív tányért, ami tele van füstölővel, kekszel. Megtekert cigivel. Megtekert cigivel. Én azt tudom elképzelni, mivel még nem olvastam utána, hogy ez így, az, hogy így visszaadsz hogy a természetnek egy kicsit. I've never seen anything like this. This is the petrol? Yes, petrol. Wow. Petrol pertama. That's so good. Oh, one is good. One is good. How much is one? 30. 30? Yes. Okay. Nem találtam a benzinkutat 15 percig, aztán megláttam ezt a petrol kiírást, és elvileg meg vagyunk. Just a moment. That's so cool. Yes, thank you. Perfect. Full? This is half. Yes. This is enough. This is good. No? No, thank you. Oh, This is good. thank you. Egészen elképesztő. Mondjuk meg kell hagyni, hogy nekem a fél tank az nem ezt jelenti. Nem tudom, át lett ebbe verve, vagy csak nem értettük egymást, de irány egy normális benzinkút. Hát ehhez képest, sorry boss, ehhez képest a flakonos tankolás egy rablás volt, gyerekek. A tank 80%-át feltöltötték itt majdnem ugyanannyi pénzért benzinkúton, úgyhogy nem éri meg családoknál tankolni. Egy liter benzin nagyjából 210 forint. Szinte kizárólag egy cégnél, a Pertaminánál tudsz tankolni, és bár távolról igényesnek tűnnek a kutak, közelről nem feltétlen azok. Azon is meglepődtem, hogy itt a helyiek nem maguknak tankolnak. A személyzet mindenkit kiszolgál, ha lokál, ha turista. Ez tetszett. Viszont a ruháink lassan elkészülnek, úgyhogy nézzünk ki arra a partra, aztán irány a mosoda. Erre érkezek vissza. Okay. Hello. We will see you later. What's going on? Some business? Yeah, the business myself. So we discuss maybe later. Okay. Okay? I come for you later. Okay.
You mean somebody ask you massage, you ask me. Okay. You ask me your money. Okay. See you! Megtalált a sorsod? Amúgy idejött egy bácsi, akinek volt egy doboz gyűrűje, és nagyon szép gyűrűjei voltak. Volt olyan gyűrűje, amin egy cetszápa volt így körbe, így ölelte így az ujjamat, és gyönyörű szép volt. És mondtam, hogy maximum 100-at vagyok hajlandó fizetni érte, de azért azt nem engedte. Lett egy nagyon szép gyűrű. Amúgy jól néz ki. This is a stainless steel. Sir, this is a stainless steel, waterproof. No, silver. Are you sure? Promise. Okay. Pinky promise? Promise. Pinky promise. Not blah blah blah. Silver, silver. I will Azt go mondja, in the nem bla water bla bla. today, No okay? problem. Na és ezzel szeretném bevonzani, hogy lássunk egy cetszápát itt Balin. Kiégsz, bro. Ott van benne. Igen, ott van. Az para. Hát viszont- 2000 forintért, ha ez tényleg ezüst, az életed befektetése. Nekem van egy ilyen nagyon kizumbós pillanatom, mert ez a strand, ez messze übereli az összeset, ahol eddig voltunk Balin. És hihetetlen. Az időjárás, a víznek a hőmérséklete, a víznek a színe, körülöttünk a természet, igazából minden. De amit kifejezetten meg akartam mutatni, az az, hogy itt a hajó mögött, az a sziget, amit itt látunk, ezt nem hiszem el, de az ott Lombok. És aminek ott a legszélét látjuk, az Nusa Penida. Ami azért nagyon durva, mert erről maximum YouTube videókat vagy TikTokokat láttunk eddig. Én nem tudom, én 2017 környékén szerintem Jonolson néztem, ahogy Lombokon megmásszák azt a helyet, amit majd mi is fogunk, és ezt látni a saját szememmel egy köpésre elképesztő. This is so nice. Thank you so much. Yeah. See you. Hi. Thank you for everything. Az a helyzet, hogy teljesen elfelejtettem magammal a kamerát vinni. Úgyhogy közben átvettük a ruhákat. De magas vagy, Cula. De nagy vagyok, nem baj. Szóval ilyenbe kapjuk ezeket. Élére hajtva minden, becsomagolva, külön szépen kockára hajtva az alsógatják. Élére vasalva, illatosan. Ja, Ja, tényleg. fun fact, hogy konkrétan az összes embernek és ruhának ugyanolyan illata van Balin. Mert Igen, mindenki mindenhol ugyanazt ugyanazzal döblítőt mosnak. használja. Előjáróban ilyen érzelmek vannak benned. Izgulok, hogy mennyit kell majd felfele sétálni, mert sajnos kicsit lebetegedtem. Most olyan hangom van, mint Robertónak. Úristen. De ki az a Roberto? So good. Good morning, everybody. We're gonna start our life today. New experience for everybody. Look, we got Pinky, we got coffee, tea, Pinky here with Chris. So delicious. But baby dog is crying. Első pofon megkaptuk, amikor leültem fizetni, akkor kiderült, hogy 2 annyit kell, hiába kérdeztem rá 3-szor, mielőtt lefeküdtünk este, úgyhogy most már rohadtul remélem, hogy nagyon meg fogja ez érni. Az összes készpénzünket itt hagytam kb. Bali legismertebb vulkánjára, a Mount Batura indultunk felmászni. Nagyjából 2,5 órát csatoltak az indulástól a csúcsig, és Balihoz szűen már a parkolóban kezdődött az upsell. Big windy, this for rental. This warm jacket, yeah. 50,000 for rental, yeah. You can use now. We are good, thank you. Are you sure? Yeah. You not have a jacket, and the top is very, very cold. Very and good. big windy. Yeah, you can see the all people use jacket. I think we'll be fine, but thank Are you sure like that? Yeah. Oh, you can see that it's more cold than here and big windy. Rommá fenyegetve. Oh.
Jó reggelt! A vulkán ma is aktív. A legutóbbi kitörések nagyjából 20 éve voltak, de vezetővel biztonságosan látogatható. Most van 3:53. Indítok egy stoppert is. Megnézzük, mennyi idő lesz, mire felérünk. Elvileg 6-kor jön fel a nap. Szóval elvileg még le is késsük. Elvileg még le is késünk. Ott van egy csomó kis ilyen pötty. Én naivan azt hittem, hogy itt így nem tudom, ki van világítva az út, és kiderült, hogy nem. Csak ilyen több ezer ember sétál fölfelé. Formáim 1 óra 46 perc 58. Felértünk. Korrekt. I will prepare you breakfast for you inside there. Yeah. Oh, perfect. If you need something, just tell me. Yeah. Just stay here. Okay. Thank you. Kérsz egy csokit amúgy valamit? Just How much is Manbatur good, very good. Brother is a businessman. 5K? Long carry, Okay. 10 kilometer, 50, good. Manbatur good, very good Manbatur. Mennyi? Álltam az eget, hogy nem osztunk csak is. Mit kaptunk reggelire? Banános kenyeret. Nem mondott komolyan. Királyok reggelije. Finom. Mióta elindultunk Ázsiába, egyre többször érzem úgy, hogy lelassul az idő. Nem agyalok határidőkön, megoldásokon, nem a napom következő részét tervezem. Itt vagyok, a jelenben. Nem azért, mert Ázsiában vagyunk, hanem azért, mert kiszakadtunk a mókuskerékből. Wow. Néha túl szépnek tűnik ez az egész. Ha visszagondolok, igazából 12 éves korom óta egy kamerával a kezemben akartam a világban rohangálni. Bár a család egy része még mindig nem érti, mi ebben a jó, egy dolgot már megtanultam. Nem kell mindenkinek értenie. Bőven elég, ha boldoggá tesz. Rengeteg fizetős program van a környéken. Túrák, vízesések, workshopok, és bár biztos nagy élmény a helyek vezetésével is felfedezgetni, mi jobban adjuk a freestyle-t. Nem a turistákat célzó körbevezetések imponálnak. Inkább, hogy minden nap valami olyat lássunk, amitől garantáltan leesik az állunk. A srí lankai videóm után sokan írtatok konkrét kérdéseket a szigetről, és többen írták, hogy kedvet kaptak, és ki is repültek pár hétre. Így, hogy táblázatban trekkeltem és pontoztam Balin minden helyet, amit elmentettünk, minden szállást, ahol aludtunk, és minden egyes kiadásunkat napra, kategóriára és helyszínre pontosan, úgy döntöttem, összerakok belőle egy útikönyvet. Ebbe a PDF-be beleraktam minden infót és véleményt, amit a kint töltött idő alatt összeírtam, hogyha úgy döntesz, kimész, ne es pofára, mint mi. Látni fogod benne minden szállásunkat, saját véleménnyel, árakkal és linkkel, a kedvenc és kevésbé kedvenc helyeimet magyarázattal és linkkel, látod mennyit költöttünk átlagosan naponta és összesen, illetve a kiadásbecslő táblázatban kiszámolhatod, hogy te nagyjából mennyit költenél Balin az életviteletől függően. Ezek mellé kapsz egy Google Maps listát több mint 90 általunk elmentett látnivalóval, stranddal, étteremmel és programmal, amiket kategorizáltam és saját véleménnyel kiegészítettem. Viszont
szigorúan csak azoknál, amiket tényleg kipróbáltunk. A többit külön kategóriában találod. Az útikönyvben minden általam írt személyes tapasztalat. Nincs benne videókból, blogokról szedett vagy AI által írt info. Abból találsz a neten eleget. Így sültünk be mi is többször. A guide linkjét a leírásban találod. Most pedig mutatok egy helyi CB-ját. Ez itt a Balinese Bolt Review. Három fő szempont alapján fogjuk értékelni ezt a boltot. Kialakítás, árak és felszereltség. Az ilyen közepes méretű boltok előtt mindig külön parkoló van, a teraszon pedig székek és asztalok várnak, ha egyből rárepülnél a bent vásárolt kávédra vagy levesedre. Igen, apám. Itt magadnak összerakhatod a saját kis dobozos levesedet ebben a külön kis sarokban. A sorok ezen felül jól átláthatóak, mindenek megvan a maga helye, nehéz elveszni egy ilyen mártban. Kialakítás, 5 csillag. Magnum Classic, Kinder Joy. Na, Nézzük egy kávét. Nézzük meg a legdrágábbat, 18.900, 22.000, Creamy Latte. De nekünk nem jutott csak kotyogósomnia. Itt van egy Cheetos. Itt van nagyon sok Cheetos, és nézzétek. Ez valami sült kukoricás és belőle sajtos. Yeah. Ez itt egy liter tej, és ez 440 forint szintén, ez még olcsóbb. Egyébként ezt nagyon nyomják, ilyet soha életemben nem láttam, pedig egy Nestlé termék. Fúj, Bezacskózott olaj. Nézzük meg a legdrágábbat. Ez 39.500. Úristen, ezt nagyon meg akartam mutatni. Soha életemben nem láttam még ilyet. Elvileg egy klasszik Red Bull. Oreo, de és nézzünk meg egy basic, melyik a vörös bársony, ne haragudj. Eperkrém, dark csoki. Itt az OG Oreo. Itt vannak ezek a pokik. Igen, én már otthon is van. Játékautók. Legdrágább 70.000 rupia, ez valami Jeep Wrangler. 570 forint körül talán. Nézzük rá egy vízre. A legdrágább másfél literes víz az... Ez 15.000. Az 300 forint, itteni Starbucksos kávé, ez meg kb. 220 forint. Ha van egy dolog, ami sokkal, de sokkal finomabb, mint otthon, a kólák sajnos, nem sajnos, sokkal finomabbak. De Sri Lankán sokkal. A Sri Lankai Pepsivel kezdődött, összehasonlítva mondjuk egy magyarral. Ég és föld. Az ára pedig... Amikor be akartam menni venni magamnak tampont, akkor nem értették, hogy mit kérek. Nem tudták, hogy mi az a tampon. És aztán kiderült, hogy amúgy egy-két boltban végül is lehet kapni. Hát én szerintem nem tudom, hányadik boltban voltunk, mikor így végre találtam egy ilyen kis pici dobozzal. Itt annyira nem ismert még. De egyébként tehát egy betét ára. Közel 500 forint, igen. Meg a menstruációs bugyi, na ez is. Ezek otthon több ezer forint. Nem hiszem, hogy sokat hozzá kell fűznöm. Árak 5 csillag. Na ez viszont más tészta. Úgy képzeld el a helyi boltokat, mintha egy nagyon furcsa benzinkútra sétálnál be. A kenyerek között olyan dolgok vannak, amin így az agyad elsül. Ez például egy héj nélküli, kb. Szivacs szintű kenyerke. Ez neki a Jodával közös szerelem gyermeke. Van ilyen kis, nagyon cuki, lapított batyú verzióban, amiből rengeteg van, de már Sri Lankán is iszonyat sok volt. Azok az ilyen brutál puha zsömbék, amit kettévágnak, megkennek vajjal és telerakják csoki szórással. Te uram, atyám. Ez nem szalvéta, ez kenyer. Itt kovászos kenyeret nem veszel, meg nem tudom. Mi rendeltünk egy nagyobb boltból kovászos kenyeret, ott volt, de az is kb. Ugyanígy nézett ki. Szóval amúgy itt ilyen kézműves pékségek azok így nem léteznek. Ha nem egy óriási szupermarketbe mész, ami egyébként nincsen egyáltalán, a mi közelünkben itt fent a domboldalon, akkor egy ilyen üzletben biztos, hogy nem veszel magadnak se zöldséget, se gyümölcsöt, se húst. Itt én sonkát, mióta amúgy elhagytuk Európát, nem láttam sehol. Nem is vennék egyébként ilyen boltba, mert azt lesem, hogy ilyen 3D nyomtatott a sonka, ha van. Na ja, úgyhogy bármennyire funky dolgok is vannak, normális ételt itt nem találsz. Felszereltség, 2 csillag. Felmerült a kérdés, hogy oké, akkor turistaként hogy jutok húshoz vagy zöldségekhez? Hát, ahol tényleg hozzá lehet, ott turistát nem találsz.
Egy helyi piacon vagyunk. Hajnali 3-kor nyit, és 7 körül zár, hogy ne akadályozza a reggeli csúcsforgalmat. Elképesztő itt a légkör. Mindenkinek dolga van, de senki nem rohan. Kizárólag készpénzzel fizetnek, és robogóra pakolnak. Van, aki a családnak vásárol, van, aki minden nap itt reggelizik. Fehér európaiként, egész pontosan egy salgótarjáni gyerekként nem akartam elhinni, hogy ennek a részese lehetek. Itt nem a turistán van a fókusz. Nincs angol kiírás, sőt, angolul beszélő ember is alig. De pont ezért volt ennyire különleges. Sorry, what is this? Banana cake? Yeah, banana, jackfruit. Nice. Is it your own banana? Nice. Nehéz nem mosolyogni. Mióta kint vagyunk Ázsiában, elképesztő. Good morning! Elképesztően sokat mosolygok, és bár azért Balin, amikor az emberek rájönnek, hogy te nem feltétlenül akarod náluk hagyni a pénzedet, akkor 10-ből 9-szer elfordulnak, onnantól hozzá se szólnak, alapvetően nagyon mosolygósak. Otthon én nem tudok elképzelni egy olyan szitut, amikor az otthoni megjelenéstől egy teljesen elütő kinézetű random gyerek, akik illemteljesen, a lehető legillemteljesebben, de hogy kamerát nyom az emberek arcába vagy távolról veszi azt, ahogy ők interaktálnak egymással, utána rájuk néz, és mosolyognak, és köszönnek, és good morningoznak, és nem elhajtanak a büdös francba, meg kibeszélnek egymáshoz fordulva, hanem mosolyognak. Ez a hely egy csoda. A Tegalaláng Risteraszon vagyunk, az egyik legszebb helyen, ahol életemben jártam. Akkor a völgyben terül el, hogy órákig tud sétálgatni, hol ristermesztőkre, hol babicicákra bukkanva. Hello! Az állványod. Csekkolt, hogy stabil-e? Ja. Jaj, de cuki, jaj. Leesett a kavicsot, tesi. Nézd. Itt világis panság van. Itt van. Hello. Lehet ezt is. Igen. Jaj, Box. dögög le. Hát de hát az a poén, tesó, hát az asztalról is mindig lelökik a poharakat. Ja. Elképesztő, hogy mindez itt történik. Mi ez a test? De komolyan. Jaj. Hogy vigyelek haza, de hogy? Ez a helyszín Bali egyik legnépszerűbb látványossága. Ha óriási rizsföldről látsz valakinél fotókat, valószínűleg itt lőtte őket. A helyi gazdák évszázadok óta termesztenek itt rizst az úgynevezett Subak öntözőrendszerrel, ami a vizet hegyi forrásokból vezeti a földekre. A gazdák együtt döntik el, mikor ültetik és mikor aratják a rizst, hogy minden terület elegendő vízhez jusson. Zseniális. Hello. Photo. Oh, we're good, thank you. Ez a reggel megkoronázta Közép-Balit. Mielőtt továbbállunk, 2 dolgot hadd mutassak még. Az első egy szokványos utcai Ubud környékén. Rengeteg fotó készül a rizsföldeken, meg a vízeséseknél, de szerintem ez is van ugyanannyira különleges. Itt például minden egyes ház ilyen tradicionális módon van megépítve a kerítés, és hogyha benézel, mondjuk egy kicsit ilyen falusiasabb, és nagyon érdekes, mert bent kakasok mászkálnak, tyúkok, folyamatosan hallod őket kintről is. Ha bepillantasz, azért ott is tök szép. Olyan igazából mindegyik, mint hogyha egy kis templom lenne. De ez például, ez egy mosoda. Hogy hol, azt nem tudom, mert van egy garázs előtte, mögötte egy bolt, és már bent vagy a kertben.
kakas üdvözöl is egyből. De hogy valahol ott van egy mosoda, akkor hello, ez is egy bolt. Hello. Hello. Mennyire jól néz ki. Elképesztő. Nem olyan, mint, ez is mint egy ilyen templom bejárat? És csak valakinek a kapuja. Zseni. Még a garázs is. Mindenhol itt vannak ezek az ilyen offeringek. Hello. Kis füstölővel. Hello. Gyömbök őket. Mellette persze instant kosz építkezés. Szia, bébike! És miattuk vérzik a szívünk őszintén. Minden országban találunk valami ilyen nagyon szomorú szitut. Szia! Szia! Egyen meg szegényke, az orrán keresztül van kikötve egyszer 1 méterre. És itt van a másik. Szia! Szia! Fekszik a sárban. És nem tudom, én nem értek az állattartáshoz egyelőre, de az, hogy odamész eléjük, és kb. Felugranak, és csak így rád néznek, nekem eléggé azt üzeni, hogy igenis vágynának valami emberi jelenlétre, vagy törődésre, vagy tényleg a szeretetnek akármilyen formájára. Az meg, hogy a mozgásigényük mennyire van kielégítve, arról inkább ne is beszéljünk. De ha akárki, aki ezt látja, azért hozzá, akkor az legyen szíves, írja meg nekem, hogy ez tényleg olyan rossz-e, mint ami ennek nekem így teljesen hozzá nem értőként tűnik, vagy amúgy full oké, hogy egy ilyen tehén, vagy marha, az 1 métert nem mozog egész nap, éveken keresztül, valószínűleg amíg levágják. Sri Lankán elefántot láttunk kikötözve, az is rettenet volt. Kutyákat rengeteg helyen, kakasokat bezárva, ilyen kalitkába, betonon, szóval azért netsz. A másik pedig ami netsz, az a szeméthelyzet. Bali messze a legkoszosabb, ahol jártunk eddig. És az a durva, hogy így ránézel és bro, ez az ilyen tudom, játéknak a műanyag csomagolása az random innen a járdáról nem tud csak így oda teleportálni, tehát sétálnak és dobálják az utcokat egyszerűen folyamatosan szét. És tele mocsokkal az egész. Tényleg ilyen nagyon paraszinten. Bali az első olyan hely konkrétan, ahol nem tudunk úgy menni 2 métert, hogy ne legyen valahol szemét. Oké, 2 lépés, oppá, ott is vagyunk. Kövi, 1, 2, ott is. 1, 2, ott is. 1, 2, ott is egy kicsi. 1, 2, még egy kicsi. Bro. És ez egyébként így tisztábbnak tűnik ez a rész, de hogyha lenézel az út szélére, akkor azért mindenhol találsz szemetet befelé, és így szépen mélyen, eldugva, elásva. És közben meg egy ilyen helyen sétálsz, érted? Nagyon fáj ezért a szívünk. Mondjuk az általános realitást látni, és nagyon durván ilyen szemfelnyitó. Jobb oldalt épül valami faszább minivilla megint, mellette a helyiek az ilyen összetákolt házuk előtt szárítják a ruháikat. De a szeméthelyzet ez csak szimplán rohadt szomorú. Mint kiderült, bár alapból van egy személytelep a főváros mellett, azért nagyon nem úgy működik ez, mint mondjuk nálunk. Annyira nem a kultúra része a személygyűjtés, hogy a helyiek ahol vannak, ott dobják el, amit gondolnak, akkor is, ha egy zsepi, de akkor is, ha egy egész zsák műanyag. Sokan egy kupacba gyűjtik a napi adagot, és az udvarban, a focizó gyerekeik mellett, vagy az utcán, ahol te sétálsz, fogják és felgyújtják. Te meg, ahogy az ózonréteg, szívod a műanyag füstjét tüdőre. A következő videóban is lesz szó erről, de döbbenet, hogy az évi több millió turista ellenére nem volt még ez ellen nagyobb felszólalás. A helyiek konkrétan megölik ezt a paradicsomot. Na, tetyém, ne együnk műanyagot, gyere. És viszi. Mondjuk valószínűleg ezt csinálja már egy pár éve, Kok rámegy arra a másikra. Give me the plastic, motherfucker! Hello.
kis barátom. Hova kerültünk már megint? Északra. Jogos. 10 kilométerre Bali legészaki pontjától egy folyóparti házikóba költöztünk az utolsó pár napunkra. Nem tudtuk, hogy a déli káoszhoz, vagy inkább az Ubud környéki paradicsomhoz fog közelebb állni ez a környék. De a barátaink annyira ajánlották, hogy adnunk kellett neki egy esélyt. Ezen a ponton viszont realizáltuk, hogy mivel Baliról megyünk tovább Nusa Penidára, onnan Gilire, Lombokra és Komodóra, vízumot kell hosszabbítanunk, mert átlépjük a 30 napot Indonéziában. Így az első útunk északon a kormányablakba vezetett. Ha azt mondom kormányablak, mit látsz magad előtt? Én egy letisztult, de rideg termet, elválasztó falakkal, OTP színű székekkel és passzív-agresszív ügyintézőkkel. Tisztelet a kivételnek. Nos, mutatom, milyen a balinéz verzió. Az összes várakozó ember bőrkanapén ül, gyerekek. Full rendben van a hely. Klíma van, szép székek, kényelmes székek, amire ül mindenki. Gyerekeknek, ha jönnének szülővel, játszósarok. Ingyen kirakva víz, kókuszselé, kávé ingyen. No worries, no worries. Sorry for this, okay? It's okay. We don't know why the system is... It's not your problem, of course. Okay, thank you. Thank you so much. Kegyetlen kedvesek, de ahol eldöntöttem, hogy ezt fel kell vennem, az ez volt. Gyakorlatilag osztálykülönbség van a két együttes között. Jobb szélen is kísérik a támadást. Ráteszi! Micsak egy gól! Azért nem gondoltam volna, hogy elő fogok egy balinéz kormányablakban fifázni, mint hogy a GTA 6 megjelenjen. Az agyam eldurran. És idejött most az egyik ügyintéző elnézést kérni egy olyan rendszerhibáért, amihez semmi köze, és ő kért elnézést, hogy belebeszélt a videóba. Ilyen nincs a világon. És maga a hely is tök funky néz ki. Ez az Immigration Office. De a kedvencem, hogy van egy drive-thru. Bejössz kocsival vagy motorral, és elintézed az ablaknál a dolgodat. Ezt nem hiszem el? Na milyen az a kókusz? Édes. A vízum elintézése után egyértelmű volt a program. Mint kiderült, olyan környéken foglaltunk szállást, ami tele van vízeséssel, és mivel északon vagyunk, a legtöbb nem kiépített, nem turistás vízesés volt. Hogy csak mi vagyunk itt, ez... Olyan, mintha valami ilyen gépes játékban egy ilyen legnagyobb sidequest-tel lennénk. Ekkora állatot láttam kijönni a vízből és felmászni a hegyen. Felmászni? Igen. Volt, amihez a dzsungelbe bemászva egy folyón keresztül indultunk el. Ezt inkább elengedtük. Volt, amihez egy kőtengeren át egyensúlyozva másztunk be. Ezt nagyon éltük. De a legkülönlegesebbhez egészen a hegyekbe kellett mennünk. A hőmérséklet 6-8 fokkal hidegebb volt, de ez a környezet, erre még mindig nem találok szavakat. Barátunk megérkezett. Tehát mutatnánk, hogy be van lőve a tag haja. Tagomnak melírozott pánkja van. Igen, és van amúgy elő szempillája, és hátul van még a... Szempillája? Hát ez a szempillája itt elő, ez itt a szempilla, hogy göndörödik neki. És mi most az megsimogattad azt a hernyót? Igen. Szia, tesi! Szia! Ezt nem hiszem el. Óriási szerencsénk volt az idővel. 5-6-szor esett összesen a 3 hetünk alatt Balin, pedig a száraz évszak végéhez közeledtünk. És ha már szerencse, mutatom, kiket szállásolt el a házigazda velünk egy időben. Hát ez hihetetlen.
Egy héttel az érkezésünk előtt született ez a 3 bébi kutya, akik az anyjukkal egész nap a teraszon lógtak. Velük indítani és zárni a napot, közben pedig motorral bejárni a környéket, már-már a Paradise kategóriát súrolta. Ezen a ponton több 100 kilométert tettünk már meg 2 keréken, és azt kell, hogy mondjam, az északi utakhoz semmi sem fogható. A motorozás önmagában is egy csoda. Ahogy elindulsz, akár egy robogóval, akár egy Harley-val, elönt a szabadságérzet. Lobog a ruhád és egyé válsz az úttal. Na, képzeld el ezt az érzést, ilyen környezetben. Ubud környékén is gyönyörű utakon járkáltunk, de ehhez tényleg semmi nem ért fel. Brother, vagy. It's a bit chilly today. Gyerekek! Igen, nyilván volt ilyen is, de szerencsére szinte bármelyik boltban találsz esőkabátot fillérekért. Bali zárásának egy népszerű helyi programot lőttünk be. Bár Toncsi korábban már próbálta, nekem gyerekkorom óta a bakancslistámon volt, és valljuk be, izgultam is. Korán keltünk, és egy gyors reggeli után mentünk is a partra, ahol ilyen fura szárnyas hajók sorakoztak végig. A helyiek dzsukungnak hívják őket. A szárnyak dolga alapból a stabilizálás, hogy a keskeny kis hajó ne boruljon fel a hullámoktól, de hamarosan látni fogod, hogy nem csak erre használják őket. Gyors tankolás. Előzetes gondolatok. Remélem, hogy a GoPro-m az túléli. Elől vannak a básták, azt mondja. Ez zseni. Viszi a hátán a céget. 1 órán keresztül mentünk nyugatnak, amíg ebbe a hajórajba nem futottunk. Kiderült, hogy amit keresünk, valahol itt van már alattunk, ezért csüng a hajók oldalán 1-2 ember. Búvármaszkba leskelődnek a víz alatt, miközben a hajó húzza őket. Nyilván nekünk is be kellett szállnunk. Tagom már készíti a felszerelést. Formám. A 20 hajó egyszer indult kelet felé. Mindenki egy dologra várt, hogy kiszúrja az első delfint. Ott van, júj! Júj, tesó! Juhuhuhu! Ez nem igaz. Ezt nem hiszem el. Tesó! Észak olyan, amilyen dél 15 éve lehetett. Laza, kedves helyiek, pálmafáktól hemzsegő, villákkal és bráncsozókkal nem teletömött dombok, és a legkevesebb szemét és smog az egész szigeten. Látszik, hogy ide még nem ért el a hype. És igen, itt vagyok én, aki ezzel a videóval lehet ráteszek erre 2 lapáttal. Abszolút van is bűntudatom emiatt, de legyünk őszinték. Nem egy ember szem, ez már jó ideje az éjszakon lévő telkekkel. Úgy érzem, a legjobb, amit tehetek, ha őszintén beszélek a sziget problémáiról, hogy minél több emberhez eljussanak. A villák így is úgy is megépülnek, de például a szeméthelyzeten csak is külső nyomásra fognak változtatni. Ha ezután elindul egy párbeszéd, már tettünk egy hangyatnyi lépést a jó irányba. 3 dolgot mindenképpen akartam jegyezni így a végén. Az első, hogy minden, ami elhangzott, az én megélésem. Napi 10 000 forint körüli büdzsével, 0 előzetes tapasztalattal és elég konkrét elvárásokkal vagy elképzelésekkel érkeztem erre a szigetre. Nem vásárolni, nem bulizni, nem butik minivillákban hesszelni. Nagyon sok spanom imádja Bali déli részét, ezért biztos vagyok benne, hogy egy következő körben nekünk is jóval több pozitívat tudna adni, viszont sokkal több pénzért. Ha bulizni akarsz, próbáld ki Csangut. Ha viszont olcsón felfedezni a sziget természeti csodáit, akkor Ubud meg onnantól felfelé. A sziget csomó része konkrétan maga a földi paradicsom. A második, hogy menj máshova, mint a tömeg. Vagy állj meg előrébb, vagy menj egy kicsit tovább.
Sokszor tapasztaltuk azt, hogy 50 méteren tud múlni, hogy teljesen kibekelje sorbanállást, meg a nyomorgást, meg minden ilyesmit. Volt, hogy egy népszerű partszakaszon a szikla túloldalára mentünk, és egy árvalélek nem volt, vagy volt, hogy a vízesés legteteje előtt, ahol mindenki fotózkodik, egy szinten lejjebb cuccoltunk le. Egy teljesen másik élmény privátban megélni ezeket a helyeket. Az utolsóhoz pedig inkább félreállok, sőt, tudom, hogy nagyon-nagyon régen volt, de hálásan köszönöm azt az elképesztő mennyiségű és minőségű kommentet, amit a Sri Lankás videó alá írtatok. Amikor 6-ban eldöntöttem, hogy videós leszek, akkor maximum álmodni mertem ilyen visszajelzésekről. Óriási motiváció, hogy akár kora reggel, meló előtt, akár meló után éjszakában nyúlóan leüljek, és haladjak ezzel a vége láthatatlan ázsiai anyaggal. A következő videóban Indonézia 4 újabb szigetét fedezzük fel, úgyhogy ottani.